Idilli. Egy vasárnap, mikor hófötte háztetők között harapni lehet a csendet, s megáll az ismert élet. Zajtalansága a végtelenbe terjeszkedhet, s nem fékezi hangos moraj, zűrös zavar, elcsitul minden lényegtelen. Itt a lényeget élheted. A dermesztő hideg után az olvadó cseppek szabad játékát figyelheted. A füstölgő kémények a meleget árasztó otthonokról tanúskodnak. Hangos szóra nem ébredek. Értelmetlen zajnak helyet nem ad a letisztult világ csendessége. Van, hogy a balta hangja vagy láncfűrész sikolya töri a teret, de értelmetlennek nem nevezhetem. Családnak ad meleget, mi kezek erejéből ered. Meleget áraszt itt mind mi feladat. És a munkák végeztével egy tányérleves is értékesebb, mi asztalunkra kerülhet, és az asztal mellett ülve is lelked melegedhet, mikor egymásra néztek. A pattogó parázs hangja, a lángok fénye és melege egy olyan élet része, hol az éven termett gyümölcsnek is mind helye. Akár poharakba, akár kosarakba, üvegekbe kerülnek asztalunkra. Hol a tavasz az őszt szolgálja. A nyár a télért, hol minden mindenért. S semmi értelmetlen nem fér bele, hisz mindig van egy értékesebb, miért érdemesebb. Itt, hol a tér teljes, hol a pillanat is fogható, hol az együtt is kéz a kézben járható, a boldog pillanat épp oly ízes és telt, mint a magány ereje. Ez itt a lélek mezeje. A kapuba érkezik a tejed, mi ízesebb. Mivel főztöd, élettel telibb. A reggeli tojás és sajt dolgos kezed gyümölcse. A kenyered kezeid munkája lehet. A teát is te magad szeded. Júniusban, augusztusban, októberben észreveszed. Így kerülhet tányérodba az élet zamata, poharadba a gyümölcsök koronája, mi az ünnep varázsa. Itt a hétköznap is ünnep lehet. Hisz élheted a télben a csendet, az éjjeleken a csillagok kísérnek, a nappalokban a nyugalmat a természet akusztikája teremti. Ennek a hangversenynek részese lehetsz. A falu kipakolja eléd az elvesztegetett kincseket. Ezen a vásáron mind elérheted. A tavasz a megújulást hordozza. A föld hajtásokkal telítődik, a nyár, a virágzás és a napsütötte meleg. Az ősz a megállásra késztet, s színeiben gyönyörködtet. Az advent itt magától terem. Nem kell rákészülnöd sem. Nem a naptár mondja meg, benne van a levegőben. A cinegék játékában,
a csenddel telt utcák hangulatában. Most épp fázik a kezem, míg írok neked vasárnap reggelen. De pléddel körbe tekerve ülhetek a hófötte kertemre nézve. Teám gőzölög mellettem, s végre élvezhetem, mit mindig vágytam abból a világból, hol hajtottam, hogy egyszer mi itt nekem, abból az ablakból sose képzelhettem. A kakaó is finomabb, a kávé is szamatosabb, a pálinkának is helye van, a sütemény is ízletesebb, a pohárbor az est eszenciája. Minden érted, ha megérted. Ne menj ellene, szembe. Érkezz hozzá vele.